Sziasztok, Dani vagyok, és ebben a videóban készül a Hardcore-nak a harmadik része. Ugye hát egyből futunk. Igen, azt mondtam, hogy Hunger Games. Ja, jó van, jössz utána megint? Vagy Hardcore mondtam, elnézést nézzük, ha rosszul mondtam. Hunger Games-t forgatunk. Igen, a 4-es arénában, Empire Crafton. És ugyanarra megyünk. És ugyanarra megyünk, igen. Az alapbeállás ugyanazokért a chestekért megyünk. Viszont most de belagoltam, az egész játék megállt. Ezért elnézést. Bocsánat, az ilyen kisebb laggokért, csak azért. Oké. Na, átbírsz ugrani? Nem. Várjál, nem bírok. Én is. Nem igaz, én nem bírok. Én megyek a fentiért, ha megnyelek. Ez az Bernard Dragből csizma. Legyen a fenti pofakord. Vagy Felszaladok a fentiért is. Nincsen, csak lánc. Rakja meg. Ilyen. Akkor ezt odaadom. Aztán úgy csak el. Lánc. Így kezdtem a védelmem. Nekem is. Hát jó. Akkor gyerünk. Yes? Aha, jövök, csak minimális laggom van. Jaj, vigyázz egy creeper! Gyerünk, futás! Ó, itt egy kis rotten flash a földön, azt felvettem. Meg ott egy tehén, én azt agyonütöm, bocs. Jól van, én tudod oda Hallod, ez az a híd, amire rálépsz, akkor így dob csirkéket. Most azért az érzékelésért megyek az érzékelés csak. Fakart! Ennyi! Odaadjam, vagy... 2 vagy 1? 1. Akkor megtarthatod. Látok egy gyereket. Gyere ide! Gyere! Jaj, ez te vagy! De én megijedtem. Várjál, eszek pont. Még egy kőkard, meg még egy fakard, akkor neked is van már kardot, tessék ide. De melyiket? A fakardot vagy a kőt? Ja, köszi. Ilyen rendes gyerek vagyok. Na, gyerünk. És ugye, mint látjátok, alapfelállás. Ugyanaz, igen, ugyanoda megyünk. Tudjuk, maguk vagyunk. Tudod, Ákos mondja, noob vagy. Ja, noob. Várjál, hol van itt az a kis falu? Ja, itt van. Itt egy malac, én azt leölöm, mert kell a hús. Jó. Köszi. Akkor meg senki. Te bementél ide a házhoz? Még nem. Úgy élvezték. Most megyek, tudod, a házhoz, ahol a pincébe van a lába. Aha. Én megyek fel egy létrán. Létrán. És találtam is egy enchantoló szobát. Jó, én megtaláltam egy tök jó cuccokat. Nekem van 2-es szinten. Hol vagy? Ide fönt. Hol? Várjál, te ugye ebbe a városos részbe vagy. Ja, ebbe a kicsibe. Te itt vagy? Ja, itt vagy. Ja, itt vagy. Gyere fel a létrán és meg fogod találni. De hallod, inkább odadobom a kőkardot és azt enchantolod, mint a fát. Jó. Reméljük, van 2-es. Adjál 2-es enchantot. Igen, van. Élesség 1. Odaadjam akkor? Hát meg akarod tartani, vagy mert nekem jó a fa is. Köszi. Jaj! Jó, akkor nem estem be annyira. Yes? Aha, csak én lecsúszok. Eddig jobban állunk, mint az előzőbe. Igen. Itt vannak a keresztek. Vagy mik ezek, nem tudom. Hívjuk kereszteknek. Ja, itt lesz, azt hiszem, itt bemész, és akkor itt lesz. Ja. Itt lett voltam be az előző videóban. Ott egy név. Ki is hoztak rá.
Nem bejöttél? Ketten is vannak, két nevet is látok. Jaj. Én rájuk futok. Aha! Vaskarda. De várjál, afkolnak. Nem! Gyere, fuss el onnan! Á, meghaltam. Nem baj. Megvan az egyik! De a másik meg megölt! Ó, francba. Na hát akkor ez a videó ennyi lett volna. Sziasztok!